Sakk és malomversennyel, ügyességi és logikai feladatokkal, valamint erőpróbával készülnek Bolhón május 1-ére. A megmérettetésekre bárki nevezhet egyéniben vagy csapattal. A szervezők célja, hogy megmozgassák a helyieket és a résztvevőket szellemileg és testileg is. Előrelép. A Milán ott, itt van egy lehetősége a Milánnak. Leütni az áron? Nem? Ide lépsz a fehérre. Elveszed a feketét. Lázasan készülnek a Bolhói Dráva Parti Általános Iskolában a sportmajálisra. A gyerekeket a tanítónénik oktatják a sakk rejtelmeire. Izgatottan várja mindenki az eseményt. Ez egy nagyon jó közösségépítő esemény lesz, illetve a gyerekeket már bevontam. A sakkban például már gyakorolunk minden csütörtökön. Szerencsére van lehetőségünk a napköziben erre időt fordítani, illetve tényleg bármelyik korosztály számára elérhető lesz, mert itt nem csak az erőt képviseljük, hanem a logikát. Számos sportprogrammal készülnek a szervezők a sportmajálisra. 9 órától már lehet jönni, 10 órától itt a tornateremben lesz a Csodalámpa Alapítványnak a jótékonysági röplabda meccse. Az egyik tanteremben lesz a pingpong 9 órától, másik tanteremben a sakk és a malom. Kint az udvaron lesznek az ügyességi játékok, íjászfoci, kosárlabda, illetve a placnak a másik oldalán pedig az erőjátékok. Aki az erejét szeretné megmutatni, annak felhúzásban, koffercipelésben és gumikerékforgatásban is bizonyítania kell majd. Gorján Gábor azt mondja, most először szerveznek ilyen jellegű megmozdulást a településen, és azt szeretnék, ha minden korosztály képviseltetné magát. Mindenki, minden generációból legyenek emberek. Tehát nem konkrétan kicsiknek, nem nagyoknak, mindenkinek hozzuk össze a közösséget. Az első bolhói sportmajálisra nem csak helyieket várnak, hanem mindenkit, aki szeretne kikapcsolódni.